Még Nem egyszer. fogjuk röhögni. Nem baj. Benne van a te... Igen, tehát ez egy Van erre más szó? nincs. Nincs. Szemmel össze magad. Koncentrálj arra, hogy ez egy sporteszköz, na. És tényleg Várjál, kérdezem hogy meg, legyen hang? mi a különleges a dákódban? Sziasztok! Üdv újra a SAS Podcastben. Ma szintén egy különleges helyszínen vagyunk, egy különleges sráccal. Mindjárt be is mutatom nektek. A mai vendégünk egyébként Révész Bulcsú. Szia Bulcsú! Szia András! Nagyon szépen köszönöm egyébként, hogy megengedted, hogy eljöjjünk és interjút csináljunk veled. Az az oka, hogy másfél évet jártál hozzánk a SAS-ba, ott ismertelek meg téged, és másfél év után el kellett, hogy köszönjél tőlünk, hiszen a sportod, amit majd nem sokára elárulunk, hogy micsoda, már nem tette lehetővé, hogy rendszeresen látogazza a sulit. Szóval a vendégünk ma Révész Bulcsú, az első és egyetlen magyar snooker profi játékos. Mesélj nekem, légy szíves arról, hogy kerültél te a snooker asztal közelébe? Azt hiszem, hogy 7 éves voltam először, amikor láttam a tévében. Rögtön magával ragadott a játék, ez a színkavalkád, a csend, a kiélezettsége a játéknak, és az egész harmóniája, amikor így közelebb kerülök a játékhoz, és megértem a szabályait, a lényegét, az egész harmóniája a játéknak. Elképesztően magával ragadó, és első néhány alkalommal még biliárdoztam, viszont alapvetően engem mindig a snooker maga érdekelt, és egy 8-10 biliárdozás után már át is tértem a snookerre 8 évesen, és eleinte ilyen heti 2-3 alkalommal jártunk snookerezni maximum, viszont ahogy az idő telt, ez a szám egyre magasabb lett. Mi a különbség a biliárd és a snooker között? Laikusként a következőt látjuk, meg lehet felnőtt férfiak, dákóval golyókat próbálnak lukba betömködni, de ha jól gondolom, és ebben biztos meg fogsz erősíteni, ezért ez egy sokkal bonyolultabb és sokkal összetettebb játék. Igen. Próbáld meg a laikusoknak elmagyarázni, létszik, egyszerűen, jó, hogy mi ez a játék? Először is az asztal, a snookerasztal területe kétszer nagyobb, mint a biliárdasztalé. Ez a kapásból egy elég nagy változás, vagy különbség. A szabályok is teljesen mások, tehát 22 golyó található a snookerasztalon, a biliárdasztalon 16, a legtöbb esetben is. A zsebek kialakítása is teljesen más, maga a posztó. A zseb, amit mi lyuknak hívunk, ugye? Igen, Okay, igen. Tehát hivatalosan mi zsebnek hívjuk, hivatalosan így a szakzsargonban. Igen, itt nem csíkos és teli golyó van, hanem különböző színű golyók, ugye 15 piros golyó és sárga, zöld, barna, kék, rózsa és fekete színű golyók, ami mindenképp hasonlóság, hogy ugye fehér golyóval kell belökni a golyókat a zsebekbe, de alapvetően elég sok további különbség. Mi a konkrét célja ennek a játéknak? Tehát ki nyer ebben a játékban? Frame-eket játszanak a játékosok, az nyer, aki egy frame-ben több pontot gyűjt, mint a másik játékos. Hány frame-nek kell lemennie ahhoz, hogy végérvényesen megnyerd az éppen adott versenyt? Ez versenytől függ. Tehát például vannak olyan versenyek, ahol csak 4 nyert frame-ig tart a játék, tehát lehet 4-0 is és 4-3 is. Most éppen megy a profi világbajnokság, itt az első kör is, sőt az selejtező első köre is 10 nyertig megy. 10 frame-et kell játszani, és azt 2 sessionben játsszák le. De itt ugyanúgy lehet az, hogy 10-9-re nyertem? Így van, 10-0 Mennyi ideig tart egyébként egy ilyen game vagy játék? A frame-ek általában azt hiszem, hogy a frame hossza átlag az ilyen 18-20 perc, azt hiszem. A meccsek nyilván attól függ, hogy hány nyert frame-ig tartanak a mérkőzések. Tehát itt a világbajnokságon például azt hiszem, hogy az első körben is ilyen 6 óra az átlag meccs hosszúság, amit ugye 6 óra egy átlag meccs? Igen, nettó hosszúsága a meccsnek. Ebbe csak azt számítják bele, hogy az asztalnál aktív játék közben mennyi idő telik el. Ez egyben 6 óra, vagy van közte szünet?
van közte szünet. Na, Tehát mennyi van szünetet? ugye egy 3-4 perc szünet a fémek között, és van még egy 15 perces szünet 4 frame után, 9 frame-et játszanak le egy sessionben, és így azt hiszem, hogy a bruttó játékidő az akár 7-8 óra is lehet. Mennyire megterhelő ez egyébként mentálisan és fizikálisan? Eléggé fizikálisan is megterhelő tud lenni, mert azt hiszem, hogy 5 óra gyakorlás alatt, 5-6 óra gyakorlás alatt ilyen 8-10 kilométert sétál az ember az asztal körül, ami azért elég sok. Tehát többet Ez valami jó kardió. Így van, tehát többet, sokkal mozgékonyabb sportág, mint például a golf vagy a bowling, még ha talán nem is tűnik annak, de nyilván inkább a mentális oldal az igazán megterhelő. Tehát... Mi az igazán megterhelő benne? A folyamatos koncentráció? Így van. Nagyon-nagyon el lehet fáradni benne, és nyilván nyomás is van a játék közben, és az iszonyatos koncentráció, hogy megpróbáljuk minden helyzetből a lehető legtöbbet kihozni, ez sokat ki tud venni az emberből. Ugye nem titok, hogy mi régóta ismerjük egymást, és sokat beszélgettünk, és meglepődtem azon, amikor azt mondtad, hogy a snooker az egy nagyon komoly taktikai csata. Így van. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy nyilván van a break építés. A break azt jelenti, amikor egymás után lövöldözzük be a golyókat a zsebekbe, esélyt sem hagyva az ellenfélnek, viszont van az úgynevezett taktikai csata, az úgynevezett safety játék, amikor megpróbáljuk hibára kényszeríteni az ellenfelet, vagyis megpróbáljuk az asztalnak a legfelső falát megtalálni a fehér golyóval, hogy minél nehezebb helyzetbe hozzuk ugye az ellenfelet, és nyilván, ahogy fejlődik a játék, egyre inkább kiismerik a játékosok az adott helyzeteket, szituációkat, elindul a taktikázás, hogy milyen helyzetbe próbáljuk helyezni a célgolyót, vagyis amit meglökünk, és a fehér golyót, nyilván, amit megpróbálunk minél rosszabb helyzetbe állítani az ellenfélnek, és ebből nagyon izgalmas biztonsági csaták tudnak. Te milyen játékos vagy egyébként? Támadó vagy safety? Támadó. Támadó? Igen, tehát ez úgy működik igazából, hogy a játéknak minden területén tudni kell érvényesülni egy profi játékosnak, viszont akiben nincsen meg a kockáztató, ez az aki mer az nyer mentalitás, abból nehezen lesz bajnok. Mikor jöttél rá arra, hogy neked a támadó szellemiség az igazi éned? Ez voltaképpen mindig változott a játékomban, hogy éppen melyik játékelemben érvényesülök jobban, melyik játékelemre Bocs, meghatározza az éppen aktuális hangulatod, hogy most safety-s vagy támadós lesz az aznapi napom? Nem is inkább a hangulat egyébként, hanem inkább az, hogy mennyire magabiztos az ember. Tehát volt nekem például 15-16 éves voltam, inkább 15, amikor nem voltam igazán így a toppon a játékot tekintve, ott volt egy-két rosszabb versenyem is, viszont ott inkább a biztonsági játékot helyeztem így az előtérbe, de 16 éves koromtól kezdve ott is volt egy-két olyan, ahol igazából, hogy mondjam, tehát bizonytalanság okozza, hogyha nem akarja azt a játékot játszani az ember, amit gyakorlásnál. És nyilván akkor lesz a verseny is a legjobb, amikor azt a fajta játékot játsza, azt a stílust hozza a játékos, amit gyakorlásnál is, mert különben ugye minek gyakorlunk. Tehát 17 éves korom óta nagyon törekszem arra, hogy tudjam feszegetni a határaimat fölfele, és tudjak minél több olyan golyóra rápróbálni, ami bár kockázatos, mert még nem vagyok egy Ronnie O'Sullivan, tehát kockázatos, de a legnagyobb játékosok, akiket tévében látunk, nem is csak hogy rápróbálnak, hanem be is lökik őket. Ha már Sullivan bácsit említetted, ha jól tudom, akkor 16 évesen Igen. játszottál, úgy akkor még amatőr voltál, játszottál Sullivan bácsival egy, mi is volt az a rendezvény? Snooker gála. Snooker gála. Igen. Milyen volt egyébként lekezelni az öreggel? Ott 16 évesen. Fantasztikus volt. Tehát nagyon jó fej volt, nagyon közvetlen, már az akkori angol tudásommal is egész jót lehetett vele beszélgetni, nagyon közvetlen volt, abszolút úgy láttam, hogy jól érezte magát itt nálunk. Nyilván nagyon izgultam, tehát így lejött a tévéképernyőről, volt a kép, de nagyon jó fej volt, és egy nagyon pozitív élmény volt. Azt sem felejtem el, hogy amikor megérkeztél a profik világába, akkor nagyon büszkén mutattad nekem, mert összefutottunk, és mutattad nekem, hogy bizony Sullivan bácsi küldött neked egy videóüzenetet, amiben hát tulajdonképpen welcome in the league, és azt mondta, hogy nagyon reméli, hogy lesz alkalma még játszani veled. Hadd kérdezzem meg, hogy a profiligában hány darab kelet-európai van? Mert ha jól
tudom, és miattad nézek néha snookert, ezt elárulom. Bár nem értem, azt már tudom, hogy egy piros, egy színes, egy piros, egy színes, vagy sőt, piros, fekete, piros, fekete, piros, fekete, és ha elfogyott, gondolom ez az összegek, a számok miatt jön így ki. Hogy jutottál el a profiligába? Milyen lépcsőket kellett megugrani, megmászni ahhoz, hogy kapjál egy 2 éves profi szerződést? Először is el kellett hagynom több alkalommal Magyarországot és külföldre menni versenyekre. Tehát ez létfontosságú megmérettetni magamat amatőr, európai és világbajnokságokon. Legyen az akármilyen U21, U18 vagy akár felnőtt korosztály. Felnőtt, abban ugye nincs korosztály, mindegy, értjük. Volt jó néhány ilyen megmérettetésem és elég jó eredmények is. És töltöttem egy hónapot Angliában 2023 végén, akkor már egyébként U18-as Európa-bajnok voltam, és 2024. február 2-án nyertem meg az U19-es világbajnokságot, és ezzel profitagságot szereztem 2 évre. De van még más eredmény is, ha jól lát, mert itt is van egy csomó, ha ide nézünk, akkor van egy pár darab gupa. Nem hiszem, hogy csak úgy bementetek megvásárolni, hogy jól nézzen ki marketing szempontból. Nem így történt. Ennek a nagyja magyar kupa, tehát a magyar versenyekről még kisebb koromból magyar versenyeken szerzett trófeák. Van jó pár, hál' Istennek. De van 2 darab Európa-bajnoki címed, és ha jól tudom. Igen, csak az ott van. Oké, majd elsétálunk oda is egyébként. Jó. You alluded to that little bit of swagger he has around the table, and you're absolutely right. There is that sort of drops down to the shot, just gets on with it. Clearly keep growing in confidence. Quite happy to keep receiving the chances from Ronnie if they come, which they have done in this frame. That a lovely 70 break to give Bolshoi Revers a surprising 1 frame lead. He should soak up every single second of being at the table with John Higgins, because there will come a time, Father Time waits for no man or woman, there will come a time where John Higgins is no longer performing at the business end of these events, and he needs to remember nights like this, when he shared the table with a fellow professional and an all-time great newcomer to the tour. He's lost a lot of first-round matches this year. So he should still get this, but controlling the white ball not so easy. Yeah. That's what we want. We want new youngsters with a bit of character, with a bit of enthusiasm for the game, and a little bit of talent. Lovely drop in there to the middle right. Quite tight, those pockets. Well done. Yeah. Wow. Now, hard work's done. Mid-range. Oh, well done. Well done indeed. Well, John Higgins goes over with a big handshake and a big nod of respect to Bolshoi Revers. The 19-year-old has kept an old man away from his bed till after midnight. Nem jellemző, hogy ebben a sportágban sok lenne a kelet-európai. Ha jól tudom, akkor ugye angol, ír, angolok, velsziek, skótok a leginkább. Igen. Igen, tehát papíron úgy van egyébként, hogy angol játékosból van, angol nemzetiségű játékosból van a legtöbb, aztán jönnek a kínaiak, 20 jó páran vannak, aztán a velsziek közül van úgy nagyjából 10-12, és skótok közül 8-10. Van 1-2 ír, északír, van most már 3 ukrán, 3 lengyel játékos, és van 3 játékos Belgiumból is például, volt korábban Németországból is 1-2 játékos. Tehát ha jól értem, akkor kelet-európai összesen 6-7 van ebben a nagy mezőn? Elég kevés, 10-12. Ha jól tudom, akkor a profi lét az pénzzel is jár. Így van. De mégis mi a legnagyobb különbség egy amatőr és egy profi liga között? A karítás nyilván, tehát nagyon, nagyon nagy a különbség az amatőr és a profi játékosok között. Vannak olyan amatőr játékosok, akik képesek arra, hogy legyőzzenek akár jó profikat is, de ilyenből elég kevés van, tehát mondjuk 16-20 játékos igazán, és vannak, tehát olyan szinten kemény a mezőny,
hogy vannak nagyon jó és egészen kiemelkedő amatőr játékosok, akik eddig még egyszer sem tudtak bejutni a profi mezőnybe. Nagyon magas szintet képvisel, és egyre magasabb szintet képvisel a játék ahhoz, hogy... Akkor neked most az a célod, hogy bent maradhassál a profiligába, és nem csak a profiligában szereplő ellenfeleiddel kell versenyezni, hanem a feltörekvő amatőrökkel, akik szeretnének bejutni a profi létbe, vagy ezt hogy képzeljem el? Először is a jelen helyzet az, hogy most kiestem hivatalosan a profik közül, tehát lesz most május 20-ától 31 az úgynevezett Q School Qualifying School nevű verseny, 2 verseny egymás után. Mindkét versenyből 4 hely kiadó a profik közé a következő 2 szezonra, tehát 2 lehetőségem van megcélozni ezt a győzelmet, hogy be tudjak újra kvalifikálni a profik közé a kövi 2 szezonra. Ha pedig nem sikerül, akkor az amatőr mezőnyben kell majd érvényesülnöm a következő szezonban. Ez hogyan érint téged egyébként? Okoz valami? Úgy vagyok vele, hogy tisztában vagyok a képességeimmel. Az előző versenyt, a világbajnokság selejtező, ahol bár nem sikerült elérnem azt, hogy bent tudjak maradni a profik között, viszont attól függetlenül sikeres verseny volt. Én tisztában vagyok azzal, és tudom magamról, hogy ha én játszom a játékomat, akkor vissza tudok kerülni, és valószínűleg vissza is fogok, de igazából igyekszem leszegett fejjel csinálni a munkámat a gyakorlóasztal mellett, és felkészülni. Ez mennyi munkát jelent? A versenyre. Heti 6 nap, 5-6 óra gyakorlás naponta. Mire marad idő mellette? Szoktam tanulni is mellette, irodalom és töri tankönyvekből jegyzettelek. Nyilván a matekkal is igyekszem haladni, az angol meg hál' Istennek egész jól megy a érettségi tantárgyak közül, hogy tudjam itt tartani a lépést igazából, ne legyek annyira lemaradva. Szoktam kondizni, így szolidan, ilyen hasizomerősítő gyakorlatok, egyebek. Ha kint vagyok Angliában, szoktam futni is, 10-15 perc naponta. A Sullivan bácsi az fut, ugye? Ő fut, ő reggelente szokott futni, és ő tényleg nagy futó, ő nagyon szenvedéllyel csinálja. Neki voltak, 6 évig volt drogfüggő és egyebek, és ez nagyon megváltoztatta az életét, hogy fut. És ez neki nagyon pozitív hatással van rá. Van-e valami rituáléd a versenyek előtt? Nem nagyon egyébként. Nekem ez korábban is nagyon meghatározó volt, hogy épp ez az, hogy nem volt meghatározó, hogy mit csinálok verseny előtt, mert egyszer az volt a jó, hogy leülök beszélgetni valakivel, volt olyan korszak, amikor inkább csak zenét hallgattam előtte, vagy akármi. Igyekszem így felkészülni. Van azért jó néhány dolog, amit meg kell oldani a meccsek előtt. Igyekszem annyit enni is, hogy az pont ne is legyen túl sok, de ki is tartson az adott meccs végéig. Tedipodsz, akkor nehéz koncentrálni, nem? Hát eléggé. Igen. Én ebéd után mindig ki is hagyok egy órát, amíg csak fetrengés van, tehát ott akcióképtelenség van mindenféle szempontból. A meccs előtti 1-1,5 óra az eléggé zsúfolt, és nyilván még a gyakorlóasztalokat is meg kell látogatni, ugye bemelegítős meg legyen. Ugye azt mondtad, hogy szeretnél visszajutni a profiligába, ha most te 19 éves vagy. Igen. Elnézve a profiligában játszók átlag életkorát, az inkább közelít a 30-hoz, mint sem a 20-hoz, tehát időd van még. Ami számomra példaértékű, és ezért is örülök neki, hogy leülhettem és beszéltem veled. Én soha nem felejtem el, amikor megérkeztél 9-be, és az első coach során te azt mondtad, hogy 2-3 év, és én a profiligában fogok játszani. És akkor én is elhúztam egy kicsit a számat mosolyra, hogy én nagyon sokat hallottam már ilyet. És eltelt az a 3 év, és Búcsú a profiligában játszik. Nagyon tetszik az a hozzáállás, és erről egy picit mesél, mert valahogy át tudnád adni azoknak, akik nem jól kezelik a kudarc élményeket, hogy mi a te megoldásod arra, hogy nem összetörsz, hogy most a profiligából kikerültél, és újra neki kell futni. Mi az a mentalitás, mi kell ahhoz, hogy ezt a kudarcot te az előnyödre fordítsd, ne pedig belesüllyedjél? Én úgy vagyok vele, hogy valamilyen szinten a kudarcnak is abszolút helye van egy karrierben, tehát én nem tekintek úgy a kudarcra, mint valójában kudarcra, hanem csak egy lépésre, egy adott lépésre a karrieremben. Tisztában vagyok vele, hogy a kudarc is ugyanúgy hozzátartozik egy karrierhez, mint a siker, és hál' Istennek nekem sokkal
nagyobb részem van sikerekben, mint kudarcokban. Tudom, tisztában vagyok azzal, hogy mire vagyok képes, emlékeznem kell, és emlékszek is azokra a dolgokra, amiket elértem már, és egyszerűen úgy vagyok vele, hogy mindennek megvan a maga rendszere, hogy egyszerűen ami megtörtént, annak meg kellett történnie. Én úgy vagyok vele, számomra az önbizalom azt jelenti, hogy én belerakom a munkát a gyakorlóasztal mellett, az jelenti számomra az önbizalmat. Én akkor leszek nyugodt és elégedett, hogyha beletettem azt a munkát, és megvolt az a szándékom, és megtettem mindent a sikerért. Hogyha elértem a sikert, nagyszerű, viszont ha nem értem el a sikert, akkor ez van, mindenki veszít néha. Hú, ezt nagyon szépen köszönöm. Ez egy nagyon-nagyon jó üzenet a te generációd számára, hiszen ezt nem csak a snookerben, hanem az életben is bárhol. Ugyanúgy alkalmazod ezt a felfogást az élet bármely más területén? Igen, tehát például nem is tudom, mit lehetne még idehozni, de semmi nem úgy működik, hogy ott valaki csak nyerjen, vagy csak veszítsen, hanem ez egy rögös út, akármin is menjünk keresztül, és vannak az életnek olyan aspektusai, amin mindenki keresztül megy, és egyre inkább igyekszem elfogadni, nem kell mindennek hibátlannak lenni ahhoz, hogy tökéletes lehessen. Ez tökéletes mondat volt. Én szeretnék majd egy kicsit oda menni az asztalhoz, meg körbenézni és megnézni a trófeáidat, megmutatni, ha megmutatnál nekem, hogy mi az, amire a legbüszkébb vagy, és mi az, ami a legkedvesebb a számodra, azt megköszönném. Te, aki elérted az álmaidat, mit üzennél azoknak, akik még azon az úton vannak, hogy elérjék az álmaikat? Hát először is azt, hogy semmiképp se adják fel. A kudarc nem jelenti azt, hogy elbuktak, hanem csak a karrierüknek egy lehetséges sikersztorinak a része, és hogy csinálják szeretetből, és addig csinálják a dolgot, amíg szeretik, mert számomra a snooker akkor megy a legjobban, minél jobban élvezem. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettünk és beszélgethettünk egyet. Van egy utcsó kívánság még itt a játékok előtt, van egy ilyen kis bögre, abban van meglepi kérdés, kérlek válasz ki egyet. Egy perc kimehetsz. Bármelyiket kihúzhatod. Legyen itt a középső. Olvasd föl, mi van rajta. Mi az, amit túl sokszor csinálsz a telefonodon? Hát Instagram. Ugyanúgy fontos? Pörgetni kell? Nem szeretem, de nagyon könnyen beleragad az ember. Egyszerűen így belezombul az ember, és az a helyzet, hogy nagyon sok őszintén vicces dolgot találni rajta, ezért tudja az ember, amikor megnyitja, hogy ezt érdemes körgetni, mert itt jól fogom érezni magam, de nagyon káros, tehát tisztában vagyok vele, és mindig igyekszem minden nap minél inkább limitálni a telefonhasználatot, csak elég nehéz, mert beszippant. Neked ez egyfajta relax feltöltődés? Mindenképpen relax, tehát valahogy azt kell, hogy mondjam, hogy a napba beletartozik az 1 óra telefonozás, amikor tényleg elfekszek, így döglődök és görgetem. Az jó relax, egy ilyen aktív pihenésnek is mondhatnám valamilyen szinten, de ne fusson át túlzásba, túl sok időbe. Én nagyon szépen köszönöm, és akkor menjünk és egy kicsit mutasd meg nekem az asztalt, mesélj róla, hát a szerencsével még tudok lökni is egyet. Mindenki. Na, akkor megérkeztünk az asztal mellé, és bármennyire is fogunk röhögni rajta, de ennek a sportnak az egyik sporteszközét úgy hívják, hogy dákó. Pontosan. És most hülye mondat következik a számból. Dákó. Kérlek, mutasd meg a dákódat, mert hogy ez nem egy egyszerű, hanem ez egy különleges és igen értékes. Igen. Ezzel jársz ugye a versenyekre. Így is van. Ő egy összecsavarozható. Igen, ez nem olyan, mint egy teniszütő, amiből ugyanolyanból van sok, és lehet cserélgetni. Minden dákó valamilyen szinten más, és ez egyébként 25 éves, egy nagyon jó korszakból itt egy ilyen... Te értem, a dákod idősebb, mint te. Na most tényleg így hívják. Na menjünk tovább, igen, tehát ez egy 25 éves dákó. Mi a különlegessége egyébként? Miért ezt választottad? 25 éves ez a dákó, itt látszódik is rajta, ez egyébként 2 fadarabból van összerakva, és itt látszódik is rajta ez a bizonyos piros ragasztó, ami egy nagyon jó korszaknak a jelképe. Ez a 2001-es, 2002-es korosztály, ez nagyon jó volt. Igen, és egy barátomtól vásároltam meg. Nagyjából annyiba kerül egyébként, hogy legyen viszonyítási alap, mint egy zsírói tuti technológiás telefon. Van ennél följebb? Vannak drágábbak, viszont alapvetően azt kell, hogy mondjam, hogy nem áll feltétlenül egyenes arányosságban az ár a minőséggel, mert igazából
Mindenkinek van egy stílusa, mindenki ezt passzol valami, és nagyon sok olyan paraméter van, ami változhat. Vannak kimondottan profi dákó készítők, akiknek a neve van ebben a... Igen, ott van például John Paris, ez is egy John Paris dákó, ő a legrégebbi, és valószínűleg még mindig a legnagyobb név a szakmában. Van néhány nagyon jó táj földi márka, van például egy Green Base nevű bolt Észak-Angliában, szóval van jó néhány. Mi alapján választ magának egyébként dákot egy snookeres? Alapvetően megtapasztalja, hogy mik azok a paraméterek, amik a számára fekszenek, és az ahhoz legközelebb álló paraméterekkel rend. Ha mondjuk cserél valaki, ezekhez a számára passzoló paraméterekhez a legközelebb állót fogja. Itt számít az, hogy a súly. Igen, súly, ugye hossz, akkor hogy a tip, ezt itt tipnek hívjuk. Amivel ezt szoktuk csinálni. Igen, amivel megkrétázzuk, abszolút jól csinálod, igen. Hogy milyen széles a tip, ugye a legeleje, akkor a vége is, hogy mennyire vastag, az is számít, és ugye vannak például egybedákók, amik nem ilyen csavarosak, hanem egybe vannak megcsinálva. A profik nagy része azzal játszik, én is vettem már egy olyat, viszont nem látom értelmét, hogy ezt lecseréljem, mert megszeretted. És akkor ezek az alkatrészek, bocsánat, igen, belenyúlok, ezek a hosszabbítók? Igen, tehát úgynevezett extenderek, ez itt egy rövidebb, itt van egy ilyen hosszabb, ami ráadásul teleszkópos, tehát ezt még ki is lehet így húzni. Egy nagyon jó kis cucc, és van még valahol egy olyan, ami nagyjából ennyire hosszú is teleszkópos, tehát igazából mindenféle lökés. Hát azért látjuk, hogy esetenként 4 métert is át kell hidalni itt az asztalon, tehát minden esetőségre fel vagyunk készülve. Az nagyon-nagyon érdekelt egyébként, hogy van valami szabálya annak, hogy hogyan feküdjél fel az asztalra? Az egyik lábnak minimum lent kell lennie. Tehát olyan nincs, hogy én telihassal ráfekszem, 2 lábam az égnek is úgy. Tehát az egyik lábnak így rajta kell lennie. Szoktad ezt alkalmazni? Mert hogy van egy ilyen hosszabbító, vagy egy ilyen... Igen, itt vannak az olyan hosszabbítók, ezt X-nek hívjuk igazából. Ugye látjuk is, hogy miért. Megvan, hogy miért. Igen, tehát ez a szokványos. Vannak még ez is extenderek, amiket rá lehet rakni a végére, hogy még hosszabb legyen. Van még itt például ez az úgynevezett spider, vagyis pók, hogyha mondjuk egy golyót át kell hidalni, esetleg, és vannak még ilyen nagyon spécik, amik nagyon ritkán vannak használatban, de például van itt egy ilyen is, ami még inkább nagyobb. Én gondolom, hogyha nagyon meleg van, akkor erre akasztjátok föl a zakót. Hát pontosan, igen. Jó. Játszunk egyet? Játszunk. Hogy 1, 2, 3 falról jöjjön föl ide a falra a zöld takarásába a fehér, folyónak a legnagyobb részét takarja, ezáltal minél nehezebb helyzetbe hozzuk az Figyelj, tesó, nem elég, ha meglököm? Csak bátran. Lehet, hogy életében először az amatőr 52 éves kis pufirizsa. Kérlek, uram. Wow! Nehéz egyébként egy amatőrrel játszani? Ilyen értelemben. Mert hogy én nem gondolkodom, tehát én csak olyan értelemben lögdösöm össze-vissza. Tehát alapvetően ilyen nagyon szép. Nagyon szép. Akkor most te jöttél hozzá, vagy én jöttem hozzád? Az nem tudom még. Figyelj, most tényleg úgy csináltam, hogy ezt végre lögd már be, hát jó? Köszönöm, nagyon kedves tőled. Azon lesz. Na. Mi van itt? Bemegy a fehér. És ilyenkor mi van, bemegy a fehér? Ilyenkor az van, hogy kapsz 4 pontot papíron, és megint a D-ből jössz. Tehát tulajdonképpen most rohadtul vezetek. 7-1-re, igen. Számoljuk a pontokat? 7-1-re? Légy szíves, tedd oda föl a 7-1-et. Jaj! Mondanám, hogy kellemetlen.
Laci, ez tényleg egyébként durva, mert beszippant. Igen. Komoly. Igen. Tényleg Igen, meg azért én is szeretnék valamit belőle. Na, Jó. végre. És akkor bent a zöld, ez +4, ugye? Hoppá, már 9-9 van. 9-9. Na jó. Épp hogy guruljon is a szélét. Nem hiszem el. Ben, igaz, maradok itt nyomogatni, jó? 15-9, nem is vagyok olyan rossz. De kár, hogy nem megy be. Elnézést. $49. Tehát most csak a sárgát lökheted. Hozzáért, nem? Ment le most sárga? Igen. Most lement a zöld is? Sok. Nem hiszem el. Nem hiszem el. De a rózsaszín jó lesz. De a kék jön. Van különbség, hogy kék színű vagy? Tére szépen. Most nem kéne beesnie. Ez most komoly? Igen. Nem is olyan gáz 67-9-re kapunk tőled. Persze, teljesen jó. Uram, köszönöm szépen, egy élmény volt legyjátszani. Ti meg ne felejtsetek el minket követni a Facebookon, az Instán és a TikTokon. Megint jelentkezünk, köszönjük, hogy velünk voltatok, vigyázzatok magatokra, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!